Hagyma, a bambusz, a tészta, a porok, meg a olajok. Mutter vágja, hogy milyen hagyma kész van, gomba, hagyma már pirul, ez itt a paprika, az a mutter. És ha ez megpirul, megy bele a bambusz. Ez még finom. Kell hülyére pirítani. Lassan már jó lesz. És jöhet majd bele a bambusz. Hagyma megvolt, szépen a bambuszra lerakjuk. Kellőképpen barnult, sárgult, jöhet vele gomba. Tesszük a kis gombát. Sokat. Kiment a földre. Kiment a földre, kidobjuk. Addig kavargatjuk a gombával, kicsit összeesik, legyen a többi cuccának is hely. Egy kis elárgazás. Jó lesz. Idő közben a paprikát is megkapta. Mutter itt izgul és nyúlkál össze-vissza, mert nem bírja ki, hogy más főz, és még finomat is. Ezt így szépen az egészet hagyjuk összeesni. És egy nem hozzáillő fedővel, amit a levesről vettünk le, letakarjuk, hogy egy kis levet is kapjon, mert az kell, és így jobban össze fog esni. Addig még az ottan gőzölőnek szikkad, a kis fűszerkéket szépen összekeverjük. Hopp, még van. Szépen többféle vegyes fűszer, ez nem tudom mi a szar. Ja, egy kis zöldség valami, viszont akkor azt még ezt is bele lehet rakni. Kis ilyen munkás dolog. Még az utolsó. Szépen ezeket kidobjuk. Meg majd a vízbe ezt az olajos valamit még beletesszük, mert ott jön majd a varázslat. Elöntjük.
azért, mert ebbe fogjuk a tésztát beletördelni. Nagyon messzire nem látszik, elkezdjük bele tördelni a tésztát, hogy ne legyen olyan nyúlós. Jó tanácsként, ha közben WC-n voltál, mossák kezet. Megy mindenhol a tészta, ide is megy. És addig forraljuk. Ide belenyúljuk. Szépen. Amíg a víz el nem tűnik róla. Majd, hogyha fogy róla, mert ez csak 3-ason van, most már rotyog, már hallani szépen, majd a többi tésztát is hozzá törjük, és akkor most így egyelőre várunk. Úgyhogy öntjük, és még mindig van egy tésztánk. Most értünk el arra a szintre, hogy már pároljuk ki a víz belőle, és szépen a tészta is belefőtt a cucliba, úgyhogy még aki akar, szóját lehet rá önteni, azt a sötét olajat, amitől egy kicsit elszíneződik a tészta. Szerintem már ez is jó lesz. Most addig kevergetjük, még szépen el nem megy az összes víz róla, és már majdnem pirulni kezd a tészta. És elkészült, elpárolgott a víz is, ízlésszerűen serpenyőből vagy tányérból tálaljuk. Jó étvágyat kívánunk!